idősebb korosztály tagjai vannak otthon a méz termelésében, és ezt a tudást szerettük volna átadni. Kóra János megbízott intézményvezető helyettes az évgyűrűkben beszélt arról a pályázatról, amely a méz készítésének állomásait mutatja be, melyben a különböző generációk együtt tevékenykednek. A projektben a Gyula Televízió is komoly szerepet vállalt, melynek egyik célja, hogy egy közös program segítségével összehozza az időseket és a fiatalokat, akiknek a tudást mint értéket adnák tovább. A Nyugdíjas Polgári Egyesület nagymamái vállalták azt, hogy ők a mézes kalács sütés technikáját, fortéjait fogják bemutatni. Egyrészt maguknak, az unokáknak is, másrészt az iskola, a román gimnázium és általános iskola érdeklődő tanulói számára is, ahogyan látható is lesz ez majd a elkészült kisfilmben. A pályázati anyag egy másik, nem titkolt célja, hogy népszerűsítse a méhészetet elsősorban a fiatalabb generáció számára, akik közül egyre többen érdeklődnek ez iránt a szakma iránt. Gyulán a 81 néhány fős egyesület helyi szakcsoportnál alig voltunk páran. Ma szerencsés, mert természetes dolog, hogy mi vagyunk lassan a legöregebbek, de nagyon sok fiatal van. Ehhez nagy segítség a fiatal gazda pályázat, ahol Gyulán is több méhésztárs nyert, és jelentős méhészeteket hozott létre. Másrészt pedig igen, egyre többen érzik azt, hogy a szabadidő hasznos eltöltése véget méhészetbe vágnak. Itt sem lehet ugye az egyik napra a másikra azért jelentős eredményeket elérni, de kitartó munkával én azt hiszem, hogy kellőképpen átalakult a méhésztársadalom összetétele. A műsorban többek között szó volt még arról is, hogy a pályázati program megvalósítása milyen hatást gyakorolt a helyi közösségekre.